Eszméletlenül rosszul teljesít a kriptopiac, az altcoinok véreznek, és egyre több ember kiáltja a Bika piac végét. Az NFT piac ennek ellenére él és virul, Berachain, Abstract, Monad, és még rengeteg más projekt indulásától hangos a Web3. Mindez a három blokklánc, minden többi projekt elropja egy NFT Bika piacot hozott el nekünk. Hölgyeim és uraim, én Szotyi Marci vagyok itt a Degen NFT Alpha YouTube csatornáján, és a mai videóban megnézzük, hogy mik a legfontosabb hírek, mikre érdemes odafigyelni. Megnézzük, hogy mi vár az NFT piacra a következő napokban, hetekben. Megnézzük, hogy milyen befektetési lehetőségek adódnak, és mégis hova érdemes tenni a pénzünket. A videó és a csatornánk célja nem más, mint az NFT-kről való edukáció, és az, hogy segítsünk neked megtalálni a helyedet a kriptovilágban. Nem vagyunk pénzügyi tanácsadók, vágjunk is bele a mai videóba. Ha kinézzük a kriptopiacra, ha csak az elmúlt hetet vagy az elmúlt hónapot nézzük, akkor eszméletlenül rosszul teljesítettek az altcoinok. Ugye ez egyáltalán nem igaz a mi kis NFT piacunkra, ha csak az elmúlt 90 napot vagy az elmúlt 30 napot nézzük, a legtöbb projektnél elég szép emelkedéseket láthattunk. Az NFT piacra visszatért a volumen a már jó párszor elismételt Pengu és Magic Eden airdroptól, és továbbra is egyébként egész nagy eufória található a piacon, a volumen nagyon stabilan tudta magát tartani a 13 millió dollár környékén. A vásárlók és kereskedők itt maradtak, nem estek vissza olyan mértékben, mint a volumen kereskedése, egy nagyon egészséges szentimentumot tapasztalhatunk a jelenlegi NFT piacon. Hatalmas eufória van azok a projekt iránt, amik a közeljövőben airdropot fognak hozni, és a későbbiekben is ez fogja irányítani az NFT piacunkat. Ugye, jönnek az újabb és újabb blokkláncok, jönnek az újabb és újabb projektek, de mégis ugye az a kérdés, hogy milyen hatással lehet ez a mi kis NFT piacunkra. Jön például a Berachain, jön például az Abstract, és jön a Monad. Mindannyian egy NFT-centrikus láncok lesznek, és jöhet fel a kérdés, hogy mit fog tenni a jelenlegi NFT ökoszisztémákkal. Ugye az Ethereumon virul leginkább az NFT világ, mi fog történni magával az Ethereummal? Egyértelmű, hogy ezek a láncok az új indulásokkal likviditást fognak kivonni a mi piacunkról. Ezt már most is láthatjuk a meglévő projekteknél, ugye hatalmas nagy hype van az újonnan induló projektek körül ezeken a blokkláncokon. Nézzük csak meg, hogy mennyire kelendőek azok a whitelistek, amik például Abstracton, Monadon vagy Berachainen elérhetőek. Mindenki ezeket a lehetőségeket vadásza, úgyhogy mindenféleképpen nézd meg az előző YouTube videónkat, amiket most itt látsz, amelyben legérdekesebb és legjobban várt NFT projektekről beszéltem, és el is mondtam neked a videóban azt, hogy mégis egy-egy projektre hogyan tudsz elővásárlási jogot, whitelist helyet szerezni, ami legtöbbször ingyen, vagy 10-20-30 dollárokért tudsz kiminteni egy NFT-t, ami onnan igazából többszörös profitot valahol több száz, több ezer dolláros árfolyamon nyitnak. Úgyhogy mindenféleképpen érdemes megnézed azt a videót, és kihasználod ezt a lehetőséget, hiszen a piac most nagyon jó irányba halad. De hát igazából egyértelmű, hogy ezek az új láncok likviditást fognak kivonni a piacunkról, hiszen az emberek az új lehetőségek után fognak futni. Én is egy jó pár Ethereumot félretettem egy másik tárcára, amivel például a Berachain és az Abstracton fogok kalózkodni. Tehát ugye NFT-ket flippelni és befektetni, megtalálni a korai blue chip NFT kollekciókat. A mostani piacon is látszik, hogy azok a projektek elég kelendőek, és azok tudtak a továbbiakban is emelkedni a volumen csökkenésével, amelyek valamilyen módon összehozhatóak ezek az új láncokkal. Ezeket ugye eddig is itt láthattátok a képernyőn. És ezek a projektek a láncok indulásának közelettével, és majd az utána lévő hype-on is hiszem, vagy whitelist helyeket, vagy airdropokat kapnak ezektől a láncoktól, vagy azokon a láncokon induló protokolloktól és projektektől fognak partner airdropokban részesülni, ezáltal továbbra is emelkedni fognak. Mi erre pozícionáltuk be már korábban magunkat a Discord közösségünkkel, hogy ezeken a projekteken jó pénzeket keresünk, és amiket itt látsz, nagyon jól megszedtük magunkat ezeken, és még további is profitokat fogunk ezekkel keresni. Ugye miatt még beszélnénk a legfontosabb hírekről, és hogy elmagyaráznom mégis én hogyan fektetek be a következő időszakban, előtte még beszéljünk át egy nagyon fontos dolgot, ami nem lenne más, mint hogy a jelenlegi piacon nagyon egyszerű dolga van annak, akik pénzt szeretnek keresni az NFT piacon. A jelenlegi market nagyon jól elmagyarázta magát, és én is felvázoltam neked az elmúlt 1-2 percben. Úgy, ahogyan az elmúlt hónapokban és a következő hónapokban is viszont nagy profitra szeretnék szert tenni, és ez így is lesz, és ez annak köszönhetően, hogy átlátom és értem a piacot. És a következő időszakban, a te is érted és átlátod azt, hogy mégis melyik kollekciók miért pörögnek, te is ugyanígy szép nagy profitokat fogsz tudni eltenni. Úgyhogy most felvázolom neked, hogy melyik projektek és kollekciók azok, amelyekben én a következő időszakban hatalmas potenciált látok, és utána igazából végeztünk is mára. Hatalmas hírként csapott le, hogy a Playember a Pudgy Penguinnel összeállva elindítja a Pudgy Live telefonos játékot, ami az Abstract ökoszisztémának az egyik legsikeresebb indulása lesz.
Ezáltal a Play ember árfolyama az egekbe lőtt, és láthatjátok, hogy az elmúlt időszakban meg 4-szerezte árfolyamát. Ez volt az NFT, amit az elmúlt időszakban még évelején elég magas árfolyamon tudtunk bevásárolni, de végigültük, átlagoltuk a befektetésünket, megvolt a bizalom, tudtuk, hogy mit épít a csapat, és most elég szép profiton csücsülhetünk. És a meggyőződés és a nyugalom most meghozta gyümölcsét. Úgyhogy itt Twitteren is írtam a MB-ről, és igazából rengeteg érdekes dolgot osztok meg itt a Twitter csatornámon, úgyhogy mindenféleképpen érdemes bekövetni, hogyha angol nyelven szeretném még NFT-kről tartalmakkal találkozni. Ugyanez igazából a Play emberrel kapcsolatban, hogy a Pudgy Life játékban mi egy hatalmas siker lesz, revenue share lesz ugye az NFT tulajdonosoknak, ami azt jelenti, hogy játékba termelt profitból és bevételből az NFT tulajdonosok kapni fognak a későbbiekben. Úgyhogy ha valaki nem érti a Play ember ökoszisztémát, vagy úgy gondolja, hogy ez igazából nem rendelkezik nagy potenciállal, az csak szimplán nem látja át az egész NFT piacot. A következő dolog, amire mindenféleképpen érdemes lesz figyelned, az nem lenne más, mint az Azuki és maga az egész anime coin ökoszisztéma. Az Azuki, az Elementals és a Beans projektek hatalmas airdropot fognak kapni ebből az anime coinból. Ha megtekinted a korábbi videónkat, amit most itt látsz a képernyőn, amiben az 5+1 legjobb NFT befektetésről beszéltünk, részletesen elemeztem neked, hogy miért lesz nagyobb befektetés maga Azukit, Beans-t vagy Elementals-t vásárolni, és mekkora potenciál rejlik benne. Mind az árfolyam növekedésnek köszönhetően, mind annak köszönhetően, hogy anime coin és más-más airdropokat fog kapni. Egyébként ezekben az NFT-kben, mint például a Beans, az Elementals vagy az Azuki, nagyon jó áron tudtunk beszállni, mivel már nyáron befektettünk, és nyáron odafigyeltünk, vagy már tavaly másfél évvel ezelőtt milyen árszinteken kereskedtünk a Beans-t, elképesztő. De hát jól tettük azt is, hogy kapcsoltunk a srácokkal, ugye a Discord csatornán a zárt tagokról beszélünk, és közösen úgy döntöttünk, hogy na végre most itt az idő, megvan a bottom igazából az NFT piacon, és elkezdünk hosszú távon befektetni. Úgyhogy ha szeretnél egy NFT közösségnek a tagja lenni, aki ott van a piacon, átlátja a helyzetet, jókat szeretnél beszélgetni hasonló érdeklődésű emberekkel, a leírásba található linken keresztül tudsz csatlakozni Magyarország legjobb és egyik legnagyobb NFT közösségébe. Ha szereted az NFT-ket, akkor ez neked való. Úgyhogy érdemes lesz az Azukira és az anime coinra figyelni. Én a legnagyobb potenciált magában a Beans-ben látom, látjátok, hogy tartok 5 darab Beans NFT-t és 1 darab nagy Azukit. Most ez körülbelül 15-16 Ethereum értékű zsák, amit itt láthattok, de nem is ez a lényeg, a Beans nagyon alul van értékelve, és még mindig egy nagyon jó befektetésnek tartom. Erről is írtam a Twitter csatornámon. A Girasára szintén nagyon érdemes odafigyelni, hiszen hatalmas emelkedésen van túl, rengeteg partner airdropot fog kapni, és a Redacted Coin és a közeljövőben fog indulni. Sean és a csapat elrejtette az alfát a legutóbbi Twitter Space-ükben, amikor mondták, hogy a Redacted Coin januárban fog indulni, a supply-nak több mint 10%-át fogja odaadni az NFT tulajdonosoknak, és rengeteg más partner airdrop érkezik, sőt, terveznek egy Gira Community Coin, amiből ugye több százalékot is tudnak majd adni az NFT tulajdonosoknak, ezért egy elég nagy potenciál van magában a Gira számban növekedés tekintetében, de ne felejtsd el, mi már a srácokkal kockázatot csökkentünk, tehát profitot realizálunk. Annak köszönhetően, hogy mi ezeken az árszinteket tudtuk bevásárolni, harmad, negyedekor áron. De még egy rövid távú flip nagyon jó benne van, és én is az airdrop után tervezek majd visszaszállni a Gira számba még több NFT-vel, jelenleg már csak 5-öt tartok a korábbi 12 darabos zsákból. A másik dolog, amire érdemes figyelned a piacon, és ezzel a videó végéhez értünk, az nem más, mint az NFT whitelistek. Az elmúlt időben elindítottuk mi is a giveaway csatornánkat, ahol NFT projektekre nyomunk ki whitelisteket, prémium kollekciókkal, nem ilyen páldorálós shitterekkel, burgerekkel, leghypoltabb monád, absztrakt projektekkel kollaborálunk, és rengeteg whitelistet tudtunk elhozni magával a közösségünkkel is, mint például a Lupóra, az Abstrára és a Steady-re is fogunk többen nyerni. A Steady például már 2-3 ezer dollárért kereskedik OTC-n. Úgyhogy az Abstrára, a Lupóra, az On-Chain Genesisre, a Gigaverse-re és rengeteg projektre tudtunk még whitelistet nyerni. Úgyhogy mindenféleképpen érdemes megnézni az előző videónkat, ahol a legjobban várt whitelistekről beszéltünk, és arra kérlek, hogy tetszett neked ez a videó, akkor nyomj egy lájkot és iratkozzál fel. Kommentbe várom a véleményedet azzal kapcsolatban, hogy egyetértesz-e velem vagy sem, mit vársz az NFT piacról, és azt is, hogy te melyik NFT projektől, melyik mindben látod te a legnagyobb potenciált. Remélem hasznos volt ez a videó, és a Discord szerverünkön találkozunk. Kérlek, figyelj nagyon oda, következő időszakban fogsz tudni a legnagyobb hozamra szert tenni. Úgyhogy én Marci lettem volna, nem is húznám az idődet. Szia!